hogy nem látom, de így gyorsan belátom. És már is jön a hevület, hogy kellene egy szemüveg. Sziasztok! Most egy olyan videó jön, amiben nem lesz se hegesztés, se pinceásás, se semmi szakmaiság. Megpróbálunk egy kicsit új vizekre evezni, mondhatnám úgy is, hogy ballada a szemüvegről, ugyanis szemüveges lettem megint. Bár hozzáteszem, hogy balladai homály nem lesz, ugyanis hát pont, hogy a homály eloszlatása volt a célja annak, hogy legyen szemüvegem megint. Vagy mondhatnám úgy is, hogy elmesélem nektek, hogy képzelte el Móriczka, hogy neki majd 30-40 ezer forintért lesz szemüvege, és hát, hogy ehhez képest, hát, hogy mi történt. Úgyhogy egy kis elmélkedés, mondhatni stand-up comedy, vagy inkább sit down, hiszen itt ülve fogom nektek elmesélni, hogy hogyan jártam ezzel az egésszel. Tartsatok velem, hogyha kíváncsiak vagytok. Szóval szemüveges lettem megint. Hogy ez mit jelent, hogy megint? Hát igazából nekem 2000 óta van jogosítványom, és azóta van szemüvegem, ugyanis előtte én nem is gondoltam, hogy nekem ez kellene, de akkor azonban ugye a jogosítványszerzés előtt muszáj az embernek elmenni a házi orvoshoz, és hát ott kiderült, hogy nem igazán tudom elolvasni a legfelső sor alatti dolgokat, már nem nagyon. És akkor mondta a házi orvos, hogy hát akkor ugye ahhoz, hogy ő megadja az aláírást ahhoz, hogy lehessen jogsim, hát ahhoz akkor legyek kedves elfáradni a szemészetre, szemvizsgálatra, és hát csináltatni magamnak egy szemüveget, és akkor majd azzal visszafáradva hozzá ő majd akkor leigazolja, hogy lehet jogsim. Na hát így is lett, akkor nem emlékszem már pontosan, úgy rémlik, hogy ilyen, hát csak mínuszos volt a szemem, tehát távolralátáshoz kellett szemüveg, és olyan 0,5, 0,75 maximum valami ilyesmi volt, tehát nem volt nagyon vészes, de hát azért muszáj volt. És akkor csináltattam is valamilyen szemüveget, nem emlékszem már, nincs meg, egyáltalán nem emlékszem rá, így fényképet se találtam arról, hogy milyen volt az első szemüvegem, fogalmam sincs, az biztos, hogy egyáltalán nem használtam, szerintem egyszer se volt rajtam. Azon kívül, amikor bemutattam a házi orvosnak, hogy íme, megbizonyítottam vele, hogy már el tudom olvasni a számokat és betűket. Majd aztán, amikor a feleségemmel összeházasodtunk, és aztán elkezdtünk közösen autóval közlekedni, meg ilyesmi, és akkor néha megkértem, hogy olvasson el valamit a számomra, amit én nem láttam, akkor egy ideig rágta a fülemet, hogy hát de basszus, neked kéne egy szemüveg, Krisztián, nem? Hiszen nem látod a dolgokat, és akkor elmentünk együtt megint szemészetre, akkor lett egy szemüvegem, mutatom, mert ez viszont megvan, ez. Hát ez egy ilyen, nem rossz igazából ilyen kultúr, és igazából ez azóta is megvan, és szoktam is néha használni, ugyanis amikor autót vezetek, és besötétedik, akkor azért már akkor szoktam használni, mert akkor tényleg érzem a különbséget, de igazából így nappal teljesen hozzászoktam ahhoz, amilyen. Hát furcsa dolog ez, mert természetesen amikor felveszem, főleg amikor az új szemüveget felveszem, akkor basszus, tényleg ott a távolban, figyelj, mutatom, ott van egy út, és ott van a szomszéd falu, és hát gyakorlatilag a szemüveg nélkül, hát ilyen
hát látom, hogy azok házak, persze az embernek ugye az élettapasztalata is megmutatja, vagy hogy mondjam, így hozzásegít ahhoz, hogyha nem is látsz valamit jól, akkor nagyjából tudod, hogy mi lehet, és akkor így az embernek a fejében lévő nem mesterséges, hanem természetes intelligencia az így kiegészítés, akkor így az, jó, hát az nyilván csak is egy ház lehet ott az út mellett, meg ami megy ott az a 2 sárga csík közte egy fekete csíkkal, az biztos, hogy csak is egy busz lehet, nem pedig egy óriási hernyó, szóval így kitalálod. De most meg már látom is, szóval na, igazából tényleg kellett egy szemüveg, és hogy igazából ezt a szemüveget viselve tulajdonképpen így mindig, amikor felvettem, akkor éreztem, hogy sokkal jobb lett, tehát hogy nyilván van valami hatása, tehát tényleg van a szememmel valami, ezt végül is soha nem is tagadtam. Csak aztán, amikor mostanában már megint előfordult, hogy amikor ezt a szemüveget is viseltem néha vezetéskor, akkor is ismét elkezdtem megkérdezni a feleségemet, hogy azon a táblán mi van, akkor úgy elkezdett megint kapacitálni az ügyben, hogy akkor lehet, hogy esetleg valami kéne megint. De a legrosszabb, hogy elkezdtem nem látni a monitort például, amin dolgozom, és akkor így azért az nem olyan vicces, amikor így dolgozol a számítógép előtt, és akkor így oda kell hajolni, hogy el tud olvasni, hogy mi is van a vágóprogramnak az ikonján, vagy az e-mailben. És az utolsó csepp a pohárban az volt, hogy a híres magyar optikai szemüvegellátó vállalat, amit nem így hívnak, de mindenki tudja, hogy hívnak, az akciót hirdetett, ingyenes szemvizsgálat egész áprilisban, 10 000 forintos lenne egyébként egy ilyen vizsgálat, akkor is, ha nem csináltad szemüveget. Hát mi baj lehet akkor, gondoltam én, elmegyek, megnézetem, hogy változott-e a dioptriám, és hogyha igen, akkor még kockázat nélkül eldönthetem, hogy akarok-e szemüveget csináltatni, és ha igen, miért, és akkor meg egyébként is hát mennyibe kerülhet manapság egy szemüveg? Hát 30-40 ezerből biztos megvan, hát azért az elég sok pénz, nem igaz? Egy gyorshajtás is kijön 50-ből, hát akkor annál biztos nem lehet több egy szemüveg. Bár hozzáteszem, hogy a gyorshajtás akkor jön csak ki 50-ből, hogyha nagyon óvatosan gyorshajtasz. Én legutóbb egy 70 000-esbe is belefutottam. És akkor végül megfogadtam, hogy mostantól nem hajtok gyorsan, mert egyszerűen ennyit már nem ér az egész. Ezt tanácsolom nektek is, legalábbis autóval, amin elől is van rendszám, nem úgy, mint a motoron. Na de mindegy, nem erről szól ez a mai videó. Úgyhogy akkor foglaljunk időpontot a szemvizsgálatra. De hát ugye milyen az ember? Azzal együtt, hogy én régóta vallom, hogy Pató Pál egy hülye, tehát az ráérünk arra még az egy rossz hozzáállás, mert elszalad az egész életed úgy, hogy igazából nem csinálod meg azokat, amik örömöt nyújtanának, amik élményt nyújtanának, hanem így ezzel a hozzáállással így az egészet így elsiklatod magad felett, hogyha folyton csak azt mondod, hogy ráérünk arra még. De hát ezzel a dologgal kapcsolatban én is úgy jártam, hogy jó, hát még itt az egész hónap, tudod, itt még 3 hét vissza van. Ajaj, hát már csak 2 hét van vissza, na mindegy, majd jövő héten regisztrálok időpontra, tudod, még egy hét vissza van, na most már tényleg valamikor kell időpontot kérnem. És aztán ezek után az történt, hogy 2 nappal a hónap vége előtt rám írt a feleségem egy hétköznap Messengeren, hogy akkor itt van az időpontom holnapra, a hónap utolsó napjára. Ez volt az utolsó foglalható időpont az ingyenes szemvizsgálatra. Úgyhogy na, hát, de minden esetre meglett, és elmentem. Nem tudom, mikor járt el utoljára ilyen üzletbe. Bemész, 10 méter hosszú fal, a földtől a plafonig ilyen polc, végtelen mennyiségű szemüveg, gyors fejszámolás, hogyha mondjuk 10 méter hosszú a fal,
és mondjuk 25 centinként vannak a szemüvegek, és legalább 10 sor van, akkor az azt jelenti, hogy 1 méteren van 4x10 az 40, a 10 méteren az minimum 400, de szerintem nem 10 sor van, mert kb. Ilyen fakkokban voltak, tehát akkor lehet, hogy 15 sor is van, akkor az minimum 600 féle szemüvegkeret, és ez csak az egyik oldal a férfi, a másik oldalon van a női. És mivel a recepciós hölgyek éppen elfoglaltak voltak, volt időm végigmenni ezen az egész soron, próbálgattam a szemüvegeket, ami csak kicsit is szimpatikusnak tűnt, azt mindet felvettem, a tükör, megnéztem magam. És hát, hogy persze egyébként milyen a sors, az egészet végignéztem, egy se volt olyan, amiről azt gondoltam volna, hogy az igazi, és a legutolsó oszlop, legutolsó legalján, gyakorlatilag a legtávolabbi legutolsó szemüveg, amihez eljutottam, az volt ez. Felvettem, na mondom, ez király. És így próbáltam a szemem sarkából se megtekinteni a rajta lógó árcédulát, hogy tudod, ez még most nem aktuális, hogy erről tudjak, hogy ez mibe is kerül. Egy kicsit kezdtem rosszul érezni magam, amikor láttam, hogy azt mondja, hogy Ray-Ban, hát de így elhessegettem a gondolatot, hogy most egy műanyag szemüvegkeret mennyibe kerülhet, meg egyébként is, hát most még ezzel kapcsolatban nem kell döntést hoznom, hiszen még a vizsgálat se volt, meg lehet, hogy nem is romlott semmit a szemem, lehet, hogy nincs is szükség semmire. Meg még, amit meg tudtam figyelni, egy kis tábla, rajta az árak, hogy azt mondja, a normál lencse 21 000 forint. Ó, hát mondom, ez szuper, hát ha 21-ért megvan a lencse, hát most egy szemüvegkeret mennyibe kerülhet? 15-20 000 forint, nem igaz? Hát akkor 40-ből simán megvagyok, az végül is tök belefér. Ezek után sorra kerültem, kérdezi a hölgy, hogy hát voltam-e náluk korábban, nem mondom, nem tudom. Úgy emlékszem, hogy az is az ő üzletük volt, amikor én a legutóbbi szemüvegemet csináltattam, csak akkor az még egy másik helyen volt a városban. Na majd ő megnézi a rendszerbe, mondom a nevem. Ó, igen, megvan. 16 évvel ezelőtt készítettem ezt a szemüveget, mondja ő. És hogy 0,75 és mínusz 0,75 és mínusz 1,25. A két lencse, meg volt náluk a rendszerben. Hát hogy érzem, kérdezi ő, hogy hát romlott-e azóta a szemem? Hát mondom, nem, igazából így felveszem, és akkor így jobb lesz tőle. Tulajdonképpen ahhoz képest, amilyen nélküle, ahhoz képest jobb lesz. Úgyhogy szerintem nem romlott, mondom én. Na jó, hát azt majd meglátjuk, ugye megint ugye Móriczka gondolta valamit. A hölgy ennél rutinosabb volt, és akkor ilyen kis enyhe mosollyal a szájszélén, 16 éve, ugye, tehát 16 éve. Mondja, hogy hát jó, hát akkor azt majd meglátjuk. Úgyhogy akkor fáradjak be utána a vizsgáló helységbe. Nem tudom, mostanában voltál-e szemvizsgálaton. Én amikor régen voltam, akkor az volt, hogy kiraktak egy ilyen kis fakkokból álló fadobozt, amiben volt egyrészt egy ilyen nagyon fura Terminátor szemüveg, amit így rádattak, és akkor abba így lehetett cserélgetni a különböző lencséket, meg még akár így többet is egymás elé rakni. És akkor ezzel a fejeden, ezzel a szerkezettel kellett olvasni ugye a tábláról a sorokat, és akkor közben cserélgették a lencséket, és akkor ezáltal kiderült, hogy melyik az, amivel a legjobban látod, és akkor ezáltal ki lehetett találni, hogy ugye hát milyen dioptriára van szükséged. Na hát most már nem ez van, hanem az van, hogy van én azóta hipnotizáló gépnek hívom, van egy gép, aminek van két ilyen távcsőszerű nyílása, meg ilyen áltámasz, meg minden, de így egymás mellett odaülsz, és akkor mondja a hölgy, aki bekísért, hogy akkor oda tegyem oda az államat, nézzek a kukkerbe, és akkor ő elbúcsúzik. Mondom, mert hogy a vizsgálatot nem ő végzi, hanem a két kukker között volt egy ilyen kis
monitor, és akkor egyszer csak így azon bejelentkezett egy másik hölgy, aki egy fehér köpeny, meg minden doktornőnek kinéző hölgy, hogy igazából ő végzi a vizsgálatot, hát hogy ő hol lehetett, fogalmam sincs, nagyon könnyen elképzelhető, hogy az ország másik felén. Igazából szerintem ez egyébként baromi jó, hogy már itt tart a technika, hogy nem kell minden optikai üzletbe külön egy optometrista, talán így hívják azokat, akik a szemvizsgálatot végzik, hanem ezt úgymond távmunkában meg lehet oldani. Na, és akkor innentől kezdve az történt, hogy a monitorról a hölgy beszélt hozzám, én meg közben az államat a támaszon és a szememet a kukkerbe, és azt mondja a hölgy, hogy na most akkor kicsit furcsa látványok következnek, de én ne mozdítsam el a fejemet, ne nézzek jobbra-balra, pislogni szabad, de nézzek előre a léghajóra. És hát így is tettem. És aztán akkor volt léghajó, meg voltak emberek, akik így áldogálnak egy téren, meg aztán volt ilyen, tényleg mint a filmekben, ahogy elképzeled, egy ilyen piros meg fehér spirálok, és akkor így elkezdtek forogni, és úgy ilyesmi. És akkor üljek át a másik gépbe, ott pedig gyakorlatilag ugyanaz történt, mintha cserélgette volna a Terminátor fejszerkezetben a lencséket, de ehhez nem kellett semmi, hanem a gép magától valahogy tudta változtatni a dioptriát, meg az úgynevezett cilindert, amiről nem tudom azóta se, hogy mi, de valahogy valamit, az a dioptrián kívül valami más, ami a lencsének egy tulajdonsága, ami szintén hozzájárul ahhoz, hogy mennyire jól látod a dolgokat, vagy mennyire sem. Na és mindegy, a lényeg, ebben nem akarok nagyon hosszan belemenni, hogy ugyanaz, mint a kukkeren keresztül is, mintha ugyanazt a táblát láttam volna a szám meg betűsorokkal, és akkor kérdezgette a hölgy, hogy most jobb-e vagy most jobb-e, és akkor egy végén megegyeztünk valamibe, hogy ilyen jó még sose volt. És akkor ezek után jött hát olyan nagyon nem volt meglepetés, mert ugye, ahogy mondtam, már korábban feltűnt, hogy nem igazán jól látom a monitort, de minden esetre azt mondta a hölgy, hogy hát akkor most szépen felír nekem egy multifokális szemüveget, ugye, ami egyszerre távolra látó és egyszerre olvasó szemüveg, úgyhogy akkor kifáradhatok az ügyféltérbe, és akkor innentől kezdve az ottani hölgyek intézik a többit. Nos, hát így is lett. Kérdezték, hogy akkor szeretnék-e szemüveget csináltatni, hát mondom, nem tudom, ugye várjuk meg a vizsgálat eredményét, néhány perc múlva meg is lett, hát megmutatom, itt van a papír, azt mondja, itt olvasom róla, hogy jobb lencse, -2, +1, bal -1,75, +0,75. Azt mondja a kis hölgy, hogy hát ugye ő sejtette, hogy 16 év alatt azért nem szokott nem romlani az emberek szeme, úgyhogy ő nincs nagyon meglepődve. Inkább csak azt kérdezni, hogy akkor hogyan láttam eddig szemüveg nélküled, mondom, nem tudom, igazából úgy megszoktam, úgyhogy nem tűnt olyan vészesnek. Úgyhogy akkor akarok-e csináltatni szemüveget, hát mondom, igen, kezdem úgy érezni, hogy kéne. És akkor jó, hát akkor üljünk le az asztalhoz, akkor ő megmutatja, hogy mik a lehetőségek. És akkor így leemelt egy találomra egy szemüvegkeretet a polcról, hogy akkor példaképpen ennek a keretnek a példáján keresztül meg tudjuk nézni, hogy mennyi is az annyi. És akkor leültünk, hát azt mondja, ez egy 50 000 forintos keret, lecsippantottak, azt mondja, hogy hát most nagy szerencséje van, mondja nekem, mert hogy most a multifokális lencsékre 40% kedvezmény van, meg hát ugye a szemvizsgálat ingyen volt, meg itt most nézem a papírt megint, hogy mintha még valami kedvezmény lett volna. Igen, azt mondja, hogy fix lencse kedvezmény, azt nem tudom hány százalék, majd a végén az összegeket elmesélem. De hogy mindezek egymásra rakódva, ez így most a számomra nagyon tökéletes időpontban jöttem szemüveget csináltatni, mert ennél olcsóbb semmiképpen nem lehetne most ilyen tökéletes
akciók vannak, mert hogy pont multifokális kell, és arra 40% a kedvezmény. Hú, mondom, barátaim, ugye hát azt gondoltam, hogy 40-ből megúszom, hát mondom így, mert tudod, a 30 se lesz. Na és akkor felén fordítja a hölgy a monitort, azt mondja, hát most ezekkel a kedvezményekkel együtt az alap normál vastagságú lencsével 121. Mondom, akkor milyen opciók vannak még? Hát lehet még vékonyított lencse, UV-szűrős, fényre sötétedő, ráadásul vannak olyan opciók is, hogy mert ugye a szemüveglencsének nem a teljes felületén van az a dioptriás rész, amivel a látásod jó lesz, hanem csak így a közepén van egy bizonyos méretű rész az, ami dioptriás, amin keresztül jól látsz, és hogy hát ugye azt is lehet változtatni, vagy hát választás kérdése, hogy mekkora legyen, milyen szélességű legyen ez a tartomány, hogy mennyire, hogyha az alapverziót veszed, akkor csak így középen olyan, hogyha a következő kategóriát választod, akkor egy kicsit szélesebb, és a harmadik 3 kategória van ebből a szempontból, akkor még szélesebb, és akkor már alig kell forgatni a fejed, elég, ha csak a szemeddel oldalra nézel, mert így oldalt is olyan dioptriás lesz. És akkor így végigmentünk rajta, hogy akkor ugye a alapkategória 121, következő kategória 141, és a harmadik kategória meg 160 valamennyi, és, de azzal már akkor alapból jár a vékonyított lencse meg egyebek, és akkor ott egy kicsit így mondtam, hogy akkor most egy kicsit akkor így körbesételnék itt az üzletbe, hogy hát, hogy így ezt megemészszem, és akkor majd utána visszatérünk. És aztán így is lett, hogy gondolkodtam egy sort, és akkor világosság gyúlt a fejembe, hogy de hát akarok-e én divatozni, hát biztos van olyan, hogy STK keret, amit régen így hívtak, ami így a legolcsóbb verzió, és akkor ilyen TB támogatással meg egyebek, és akkor kérdeztem a hölgyet, hogy akkor ilyen van-e, mondja, hogy persze itt van, ezen a tálcán van ez a 4 típus, ezeket lehet választani, és akkor tudod így, jó, akkor oké, akkor ezt hagyjuk. És akkor abban maradtunk, most már nem akarom nagyon bőlére ereszteni, hogy akkor, ha már egyszer kiadok egy valak pénzt, akkor már ne legyek zsugori, akkor legyen a közepes kategória, aminél ugye szélesebb ez a dioptriás tartomány, és akkor az úgy kényelmesebb viselet, mert kevésbé kell forgatni a fejet, nagyobb az a tartomány, ami dioptriás. Vékonyított lencse ennél a dioptriánál, még a -2-nél nem indokolt, azt mondták, mert az nem lesz olyan, nem olyan vastag a lencse maga, hogy ez indokolna, nem lesz tőle igazán nehéz a szemüveg, egyébként nem is az, teljesen kényelmes. Úgyhogy, ja, és akkor ugye választottam egy keretet, mert hát ugye eddig még csak egy olyan keretet nézegettünk, azzal számolta az árat, amit ő ott leemelt a polcról, és ez egy 50 000-es keret volt. És akkor mondom, hogy igen, odaszaladtam a polchoz, leemeltem ezt, odaadtam neki, hogy akkor ezt választottam, bepittyentette, azt mondja, ez szép keret, 69 000. Na de basztos. Hogyha veszek egy szemüveget, és azt jó eséllyel a következő 10 évben akarom hordani, csak mondom, hogyha elfelejtettétek volna ezt 16 éve csináltattam, akkor basztus olyan legyen, ami tetszik, és amit szívesen viselek, meg amiben szívesen megjelenek a videókban is, a következő 10 évben, mert most mennyit spórolhatsz azon arányaiban, hogyha, ja, úgy megnéztem nagyjából a kereteket, hát ilyen 30-40 alatt nem voltak csak maga a keret, amik meg tetszettek volna, azok meg már nagyjából ez az árkategória. Tehát most
120-140 ezeres szemüvegen spórolsz 10-20 ezret azért, hogy egy olyan szemüveged legyen, ami nem tetszik, akkor már nem éri meg annyit spórolni rajta. Úgyhogy akkor voltam úgy, hogy jó, hát, mint a Józsi bácsi a repülőn, nem tudom, ismeritek a viccet, hogy fölmennek, és akkor Józsi bácsi így üldögél, és akkor így el van, és akkor csinálnak ilyen hullámokat, meg ilyenek, azt mondja Józsi bácsi, hogy hát ezt gondoltam. Így a pilóta nem érti, hogy miről van szó, de hát oké. Csinálnak ilyen durvább kanyarokat, meg egyebeket, dugóhúzót. Azt mondja Józsi bácsi, hogy hát ezt is gondoltam. És akkor a végén csinálnak egy ilyen fölfelé így átfordulás, így fejtetőn is repül a repülő. Visszaállnak, azt mondja Józsi bácsi, hogy na, ezt azért nem gondoltam. És akkor leszállnak, a pilóta meg már így furdalja az oldalt a kíváncsiság, hogy miről beszélt Józsi bácsi, és azt mondja, megkérdezi, hogy hát akkor Józsi bácsi, hát miről beszélt itt a repülés közben, hogy mi volt ez a gondoltam, meg nem gondoltam. Hát azt mondja Józsi bácsi, hogy hát ugye a kanyarokban gondoltam, hogy majd félelmembe behúgyozok. Amikor meg mentek ezek a nagy dugóhúzó, akkor hát még azt is sejtettem előre, hogy lehet, hogy majd ha ilyen lesz, akkor majd még be is szarok, annyira fogok félni. De azt mondja, azt viszont nem gondoltam, hogy amikor fejtetőn megyünk, akkor még mindez majd a nyakamba is folyik. Szóval na, hát kicsit én is így voltam vele, hogy ezt azért nem gondoltam. Tehát sok mindent gondoltam, amikor bementem az üzletbe, de hogy azért ezt, hogy a végén, már mindjárt elmondom, hogy mi a végösszeg, hogy ez lesz, azt azért nem gondoltam volna. De na, tehát, hogy ha már egyszer csináltatok hosszú távra egy szemüveget, akkor az tényleg legyen olyan, ami tetszik, meg ami egy jó minőségű cucc, meg valószínűleg tartós is lesz. Úgyhogy akkor mondtam a hölgynek, hogy oké, akkor legyen ez, számoljon, egyszer élünk, remélem nem, de egyszer biztos. Úgyhogy akkor, barátaim, a végösszeg 149.120 forint. És ezt nem azért meséltem el, mert hogy menőzzek, hogy milyen sok pénzem van szemüvegre, mert szerintem egyszerűen mindenkinek, akinek muszáj szemüveget csináltatnia, az szembesül ezzel, hogy gondolt valamit, aztán a végén meg fejjel lefelé repüléskor meglepődik. Hanem azért meséltem el, mert szerintem van tanulsága, és a tanulság az, amit alapvetően nem tudom, hogy eredetileg kimondott. Nekem akkor maradt meg, amikor Winkler Robi, a híres ex-totálkáros műsorvezető, és azóta pedig youtuber és sörtesztelő és egyebek, még nagyon régen, talán a 2000-es évek elején, amikor a Totálkár tévéműsor a tévében ment, akkor az akkori Honda Jazz generációval kapcsolatban mondta azt, amit nem tudom, hogy újonnan vagy használtan tesztelte, lényegtelen is, de az volt a végén a konklúzió, hogy a Jazz a hasonló méretű, hasonló kategóriájú autókhoz képest meglehetősen drága. Egyébként pont ugyanilyen kocsija van az öcsémnek is, az egyik, a felesége ezzel jár azóta is, és nagyon szeretik, mert tényleg egy nagyon kifinomult autó, nem véletlenül volt annyival drágább, mint a kategória társai akkoriban, mert egy sokkal jobb minőségben és sokkal átgondoltabban elkészített autó, ez az ilyen 20 évvel ezelőtti Honda Jazz generáció. És azt mondta a Winkler Robi a videó végén, hogy igen, ez drágább, mint a többi, de igazából simán megérheti, mert hogy mi a drága, az a drága, és ez bármire érvényes, és ezt én is nagyon vallom, hogy az a drága, amit nem szeretnek. Tehát nem az a lényeg, hogy ténylegesen nominálisan, összegszerűen mennyibe került az a valami, hanem az a lényeg, hogy utána szereted-e, szeretettel használod-e, mert ha igen, akkor nem fogod drágának gondolni. Ha viszont veszel egy kicsivel olcsóbban spórolásból valami mást, és azt viszont nem szereted,
mert nem tökéletes, nem pont az, amit akartál, és nem pont olyan, amilyet akartál, és utána ráadásul mindig azt fogod érezni, hogy egy kicsivel többért megvehettem volna a tökéletest is, és ezért azt nem fogod szeretni, na az lesz a drága, pedig nominálisan pénzben kifejezve olcsóbb volt, valójában kevesebbe került, és mégis az lesz a drága, amit nem szeretsz. Azt látom, hogy nem látom, de így gyorsan belátom, és már is jön a hevület, hogy kellene egy szemüveg.